Üdvözöllek benneteket itt az Akvarisztika Kezdőknek YouTube csatornáján. Többen is kérdeztétek már a videók alatti leírásokban és a Facebook csoportban is, hogy egy külső szűrő hogy épül fel, milyen szűrőanyagok vannak benne, egyáltalán hogyan kell ezekkel a szűrőkkel bánni, hogyan kell tisztítani, mennyi időközönként kell tisztítani. Itt az irodában még nem tettük be a külső szűrőt, ezt tudjátok, de ennek is hamarosan eljön az ideje, úgyhogy a szűrésről és a szűrőnek az összerakásáról mindenféleképpen lesz egy komplexebb videó, viszont úgy adódott, hogy az otthoni külső szűrőm másfél éve volt utoljára kipucolva, gondoltam akkor megcsinálom otthon nektek ezt a videó felvételt, és megmutatom, hogy másfél év után milyen egy külső szűrőnek a belseje, mennyire koszos, és egyáltalán, hogy épül fel, hogyan kell kitisztítani. Úgyhogy most hazajöttök velem, és otthon szépen az ebédlő asztalunknál megcsinálom nektek ezt a szűrő tisztítást, kezdjünk is bele. Ez itt maga a szűrő, ez egy Eheim Professional 4+350, 3 kosaras, úgyhogy akkor most leállítjuk, kivesszük, és nekiállunk akkor ennek a tisztításának. A csöveit most nem fogom kiszedni, fölösleges tisztítani, azokat 2-3 hetente a csőkefével tisztítom. Ugye erre van többféle csőkefém, van egy ilyen, van egy jóval vastagabb, ezzel szoktam általában magát a csöveket belül tisztítani, és ugye van egy kisebb, ez a legkisebb, ugye ezekkel pedig magát az üveg ki- és befolyókat szoktam tisztítani. Leállítom, és akkor kiveszem a helyéről. Kint is van a szűrő, akkor szedjük szét, nézzük meg, milyen lehet a belseje másfél év után. Ez a szűrő, mint mondtam már nektek, másfél éve megy. A külső szűrőkben pont ez a jó, hogy hosszú ideig tudod üzemeltetni, nem úgy, mint a stúdióban lévő belső szűrő, amit ugye hetente tisztogatok, ez azért az embernek az agyára tud menni, viszont ez másfél éve ment. Kíváncsi leszek, mi van benne, milyen trutyi van benne, még nem kellett volna cserélni, de gondoltam azért már egy ilyen videó már nem árt, és azért a másfél év az már tényleg egy olyan időintervallum, egy olyan hosszúság, amit már lehet, hogy érdemes megmutatni egy ilyen külső szűrő esetében, hogy mennyire van elkoszolódva. Ide készítettem pár dolgot, most a felvétel kedvéért ugye a fürdőszobába fogom itt felbontani, meg pucolgatni, általában ezt ott szoktam, de most ide készítettem 40 liter RO-vizet, ebből van sózott és teljesen tiszta is. Készítettem ide tisztítóeszközöket, szivacsokat, elektromos fogkefét, kiskefét, hogy beférjünk, kitisztítsuk a rotort, egy másik fogkefét, törölközőt, akkor ilyen tároló eszközöket, hogy bele tudjuk majd tenni a szűrőnek a belsejét. És akkor még, amit összekészítettem, ezt add oda, légy szíves. Hoztam egy TM30-as szivacstáblát. Erre most azért volt szükség, mert nem tudom, milyen állapotban van a szivacs. Amikor majd kiveszem, és meg fogom nyomogatni, tapogatni, és hogyha már nem olyan jó a szerkezete, akkor kicseréljük a benne lévő szivacsot is. És ami még cserére kerül, az pedig a Perlon vatta, úgyhogy abból is van itt teljesen új, tehát lehet, hogy lesz benne szivacscserés, majd meglátjuk, a Perlon pedig mindenféleképpen cserélésre kerül. Kezdjünk is bele, akkor szedjük szét a szűrőt, most nem engem fogtok látni, hanem magát a szűrőt, és akkor ahogy kiszedegetjünk belőle mindent. Ahogy az előbb is mondtam, ez egy Eheim Professional 4+350-es szűrő. Igazából egy pofon egyszerű szűrőről van szó. Ez a gomb, ez arra szolgál, hogy magát a fejet és a szabályzó részt tudjad egyből lecsatlakoztatni róla. Ez itt egy pumpálós rész, amikor el szeretnéd indítani magát a szűrőt, akkor ezzel meg tudod pumpálni, és akkor tud úgy vizet fölvenni, úgy kortyolni, hogy meginduljon, bár ezt nem nagyon szoktuk használni. Én ritkán használom, a szűrőindítást úgyis be fogom nektek mutatni, és van még rajta egy ilyen picike kis tekerentyű,
Ez arra szolgál, hogyha nagyon el lenne már dugulva a szűrőd, és még időt akarsz nyerni, akkor ezt kifordítod teljesen, és akkor így elengedi a vizet esetleg a letömődött perlon mellett. Tehát ez erre szolgál. Van rajta 4 fül, ami fogja magát a rotorházat a szűrőházhoz. Hogyha közben köhögéseket hallatok, az a fiam, sajnos sikerült megint betegnek lennie, úgyhogy ő is most így végignézi a felvételt. Jó, hát akkor kezdjük is a szétszedést. Egyszerűen csak fogjuk és a füleket felnyitjuk, kihajtod, felnyílik, kihajtod, felnyílik, kihajtod, és ugyanezt hátul is, és levesszük a rotorházat. Egy kicsit várjál vele, folyni fog belőle ki a víz, és akkor egyből meg is tanulmányozzuk azt, hogy milyen lakók lehetnek benne, mert én 100%-ig biztos vagyok benne, hogy ez a szűrő ennyi idő után fullon van garnélával. Jó, ezt akkor most ide félre is rakom. Így. Az első szűrő rész, az maga az előszűrő része a szűrőháznak, és ahogy láthatjátok is, nem tudom, hogy a kamerával tudjuk-e mutatni, hogy mennyire látja, de itt van 1, 2, 3, 4 garnéla, amiket valahogy innen ki is halászunk. Erre hoztam egy célszerszámot, ezt a Hungarian Shrimp Clubtól kaptam, ez egy garnéla kiemelő pipa, most ezzel gyorsan megpróbálom őket innen kiszedni, és akkor ezt még belerakom az akváriumba őket. Egy meg is van, nem nagyon akarnak belemászni, ugye egy kicsi a víz, nem tudom azt a szívó nyomást kifejteni, és felkeverni sem szeretném a vizet, ez az, na gyere csak. Ó, mindegyik elment mögé. 2 hours later. Hát ez így nem fog összejönni, akkor még megcsináljuk azt, hogy kiveszem belőle magát ezt az előszűrőt, és akkor lesz egy kicsikét nagyobb helyem, és ezt az előszűrőt kiveszem. Ugye maga az előszűrő szolgál arra, hogy a nagyobb szennyeződéseket, azokat megfogja. Ahogy látjátok, ez a szivacs nem annyira sűrű, mint mondjuk egy TM30-as szivacs. Így néz ki a hátulja, hát ugye a vágásokból a növények és minden ilyen dolog, ez itt szépen fennakadt. Nem látom annyira koszosnak igazából, de itt még el is lehetne titkolni, hogy ez 1,5 év kosza benne van. Hát most még több rákot látok benne, úgyhogy még ezekkel valamit még kell kezdenem, meg itt csigákat is látunk benne. Na, kiemeljük akkor most ezt az előszűrőt. Itt van benne egy ilyen kis csapóajtó, hogyha ezt fölemeled, akkor ki tudod emelni rendesen. Nem fogja a vákuum bent tartani. Na most ebből kijöntjük, és akkor könnyebben meg fogjuk fogni a rákokat. Nos, ez lenne akkor az előszűrőnek a teteje. Hát itt látjátok, azért itt van szemét rendesen. Azt fontos, nem is mondtam el, hogy mielőtt nekiállsz a szűrőtisztításnak, mindenképpen mossál kezet, és jól mos kezet. Semmilyen szennyeződés, semmilyen anyagot ne vigyél be a szűrőbe. Igaz, hogy a szűrő koszos, nem szabad bevinni se szappant, fertőtlenítőt, semmit. Tehát ez maradjon meg olyannak, amilyen. Hát azért itt a hátulján már azért látszik, hogy ez nem egy tiszta dolog. Itt van a következő szűrő, itt is van rák, ezt is megpróbálom gyorsan kihalászni. Szerintem egy 20 darabot össze tudnék a szűrőből lazán szedni. Ez az itt is van, most ide berakom ebbe. Ó, a fene vigyel, még több van. Ez nekik egy teljesen ideális felület a szűrő belseje, tele van táplálékkal, tele van tápanyaggal, úgyhogy ők, ha belemennek a szűrőbe, nem kell parázni, mert ők itt teljesen jól érzik magukat, szaporodni fognak, kajájuk is van bőven, minden van bőven. Na most, hogyha itt már látjátok, azért itt, nem tudom a kamerán mennyire látszik, de itt már tele van szennyeződéssel, tehát azért a 1,5 év itt azért már látszódik bőségesen. Szóval akkor most kiemelem ezt a szűrőt is, ebben lesz benne a perlon, ezeket majd mind egyesével meg fogom mutatni. A következő az egy kavicsréteg. Itt is tele vagyunk garnélával. Ez nem lesz egy egyszerű dolog garnélamentesíteni, majd ezt megvágom a videóból, mert amire kiszedegetem itt az összes garnélát, az el fog tartani egy ideig. 2 hours later. Így, ebben van a kavics. Van sima Matrix drop, van benne igen, az Eheimnek az Eheim Substrate Pro-ja, ebből nem sok van benne, azért figyelni kell, hogy maga az Eheim Substrate Pro
tudja keményíteni a vizet, de volt nekem itthon, beleraktam, és még van Siken Matrix is benne, tehát egy jó nagy adagot próbáltam így belerakni. Na, még így is még találtam benne rákot, még az gyorsan kiszedegetem őket. Itt van az utolsó, egy TM30-as szivacs réteg. Hát itt is ugrálnak a rákocskák benne. Ezt mindjárt ezt is ki tudjuk szedni. Tehát ez ugyanúgy egy TM30-as szivacs réteg, itt azért már látszik, hogy eléggé jól el van tömödve. Na, itt is egy rák. Garnéla. Még körbefutok rajta, hogy látok-e még valahol, nem. Ezt is mindjárt rátöblítjük, most már így jó lesz. Az fontos, hogy ne maradjon nagyon sokáig szárazon, persze nedves, úgyhogy a baktériumok azért meg fognak maradni benne, de azt érdemes azért úgy megcsinálni, hogy ne sokáig maradjon ez szárazon. Oké, és ez a legvége, ez már a vödörnek az alja. Úristen, ezt nem is tudom, hogy mutassam meg. Na várjatok, itt a kamerát itt odébb húzzunk, hozok egy zseblámpát, és akkor ezt úgy fogom nektek megmutatni. Na, itt próbálom így zseblámpával megvilágítani, így nézzétek meg, mi van ennek a belsejében. Fullon van garnélával. Hát, hogyha itt nincs egy 100 darab, akkor egy sem. Tehát ez teljesen tele van. Van ebben minden, CRS-től elkezdve neokardina garnélákig. Úgyhogy most ezek most mennek oda abba bele. Ebben már van pár garnéla. Most ezt így megpróbálom jól, gyorsan megburítani. Jöjjön ki az összes. Na, de hát még így is fönt itt ragadt. Ez egy iszonyatosan sok garnéla volt a szűrőben. Ezek ott tényleg szépen szaporodnak, élnek, jól érzik magukat. Hát most megint az akvárium lesz tele garnélával. Hihetetlen mennyiség van benne. Ezt félre is rakom, ezt majd a legvégén ki fogom belőle válogatni őket. Most haladjunk föntről lefelé, ugyanúgy. Az első az a fej, amit megtisztítunk. Ezt is roppant egyszerű szétszedni. Itt van bent a rotor, itt van bent ez a folytószelep, amit mondtam nektek, hogy a perlon mellett elengedi a vizet, és ugye itt van maga a nyomóág része. Tehát most ezt itt szépen leveszem. Ez most így ki is jött, hát belegyógyult maga a kerámia tengely. Erre nagyon kell vigyázni, mert ez rettentő törékeny. Már jártam már úgy, hogy sikerült a kerámia tengelyt sajnos eltörnöm. Következő része az a rotor. Ezt egy csipesz segítségével fogom tudni kivenni. Ez itt a rotor. Hát ez is rendesen el van koszolódva. Látjátok, ezt is szépen meg kell pucolni. Ez itt egy mágnes, erre is vigyázni kell, hogy ne üssétek oda semmihez, és ezt szépen el kell ezt is takarítani. És nagyjából így ezzel így végeztünk is. Itt még van itt egy kis ajtó, amit le lehet szedni. Ezt is így mutatom. El kell nyomni ezt a két kart, és akkor ezt le tudod szedni, és akkor itt ezt a csövet, ami bejön így a rotorig, ezt tudod vele kipucolni. A másik, amire még oda kell figyelni, csipesszel mutatom, ez a tömítés. Ezt végig érdemes leellenőrizni, hogy ne legyen szakadt, ne legyen repett, és szépen ezt is mindjárt fogkefével ki is fogom takarítani. Akkor kezdjük is meg a takarítást. Ezt most ide kirakom félre, és akkor jöhetnek ezek a részek. Amint látjátok, tiszta is. Ennél többet nem kell, ennél nagyobb energiát nem kell belefektetni, tehát ez már így teljesen tiszta. Jöjjön most ez a fejrész. Itt szépen a gumit, azt mindenképpen, ezt egyébként ez is kijönne belőle, én most fölöslegesnek tartom kiszedni, mert nem látok annyi dzsuvát be a gumiban, hogy érdemes legyen kivennem. Szépen végig kell törölni, hogy ez szép tiszta legyen. Utána még úgyis fog kapni még egy kezelést, de ezt majd az összerakásnál mutatom. És itt a fejben, itt van még egy rész, amit meg kell pucolni, az itt látjátok egy ilyen kis piros darabka, azt is csipesszel fogod tudni kivenni.
Ez az. Ez a kis piros rész. És van egy alsó picike kis fehér távtartója. Így szépen ez az alkatrész is fel van frissítve, van a távtartó is. Most akkor újra a belseje. Ugye ez jön ide, ez a cső része, úgyhogy most ezt itt szépen belül is ki kell takarítani. Ezzel a fej megtisztítása az kész is van, úgyhogy most akkor rakjuk is össze. Az első, hogy a rotor részét összerakom, ezt itt belül megfogod, és belül lesz egy ugyanilyen kis gumipersely, egy ilyen kis gumipersely, mint ami a végén is van. Ezt abba a perselybe kell belenyomnod. Na nézzük, hogy most tiszta. Ó, szuper! Tehát megy vissza akkor először a kerámiatengely. Ezt nyomd is bele, de nagyon óvatosan. Érzed, amikor koppan. Vigyázni kell nagyon a kerámiatengelyre, mert roppant törékeny. Megy vissza bele a rotor, megy vissza bele a másik gumivég, ami ugyanígy a kerámiatengelyre van. És az egészet lezárjuk ezzel a zárókupakkal, ugye ebbe megy bele ez a gumitömítés. Ezt is nem kell erőltetni, egyszerűen csak óvatosan belenyomod, és kész is. Ennyi volt, egy ilyen elfordítás, egy pattanás. A rotor része már teljesen rendben van, akkor, ja, még ezt elfelejtettem, a kis ajtócskát, ez is jön ide vissza. Ezt ugye össze kell nyomni, ezt a 2 fülecskét, és akkor úgy, ahogy van, ez ide becsúszik a helyére, tökéletes. Ez is akkor le van zárva, és megfordítjuk, és visszakerül ez a kis szelep, visszakerül ez is, és belenyomjuk egy picikét ujjal. Ennyi volt, a fej, az teljesen meg is van tisztítva. Még lesz egy vazelinozás, de azt majd a végén az összerakáskor fogom megmutatni, akkor a fejjel meg vagyunk, lépjünk tovább. Most gyorsan megtisztítom a zárófedelet is, hogy ebből is jöjjön le minden kosz. Jó, most ez innen kívülről, belülről tiszta. Viszont egyrészt direkt nem pucoltam meg, mert ezt nagyon sokan kihagyják. Minden egyes kosárnál láthatod, hogy van egy ilyen 3 szög alak. Itt is, itt is, itt is. Ezek ugye egymásra passzolnak, és ebben megy a víz, ebben közlekedik a víz. Tehát ezt a részét, ezt is meg kell tisztítani, mert ennek a belseje is mindig koszos. Látjátok? Így, szép tiszta, és a peremek is tiszták. Ez kész is. Ez a TM30-nak volt a kosara, igen. Ezt is gyorsan áttörlöm. Nem kell mindent patyolat tisztára elmosni, a szűrő az alapból egy koszos dolog. Amennyire lehet, annyira pucoljátok el. Itt a 3 szöget mindenféleképpen ki kell takarítani. Annyit megcsinálok, hogy ezeket a köveket egy picit újra bevizezem, ne száradjon ki. Jöjjön az előszűrő. Ez tényleg alig volt koszos. Ezt is csak szépen így ebben a vízben átnyomogatom. És megforgatom benne a TM30-as szivacsot is. Itt látszik igazán, hogy egy ilyen TM30-as szivacs mennyi szennyeződést el tud vinni. Nézzétek meg, milyen fekete víz jön ki belőle. Ez a 1,5 éves kosz. Na, ezt a vizet leöntöm, és rakok bele frisset. De hogy lássátok, hogy milyen, az első öblítésre egy ilyen víz jött le. Ugye az átmosáshoz nem sima csapvizet használok, ez RO víz. Nem kell arra törekedned, hogy teljesen tiszta legyen. A szennyeződéseknek a nagy részét próbáld meg belőle eltávolítani. Jó, kapni fog még egy öblítést.
ezzel végeztünk is, amennyire tiszta lett, annyira tiszta lett, ennél jobban nem kell. A legnagyobb szennyeződéseket már eltávolítottuk belőle, soha nem szoktam ennél jobban kinyomogatni, ez így is ki fog bírni egy újabb másfél évet. A következő az, amiket meg fogunk pucolni, azok a kövek, de ahhoz viszont már megint hozok tiszta vizet. A biológiai szűrőanyag tisztítása roppant egyszerű. Ott semmi más nem kell csinálnod, merítsd bele, emeld ki. Merítsd bele, emeld ki. Ez bőven elég arra, hogy a közte lévő esetleg mulm kijöjjön, nem kell ennél többet csinálnod. Ezzel el is készültünk. És akkor most jön az utolsó rekesz, ebben van a perlonvatta. Ezt ilyen pattintással tudod szétszedni. Nem fogom ebbe belerakni, mert perlont azt el fogom dobni, úgyhogy így mutatom meg nektek. Kő öblítése előtt. Tehát leszedem ezt a rekeszt. És ez maga a perlon. Hát ez sár. Tehát itt iszap az egész. Ilyen vastagságban van benne a perlonvatta. Ezt cseréljük. A perlon az, ami dobás. Ezt nem kell tisztítani, nem kell átöblíteni. Ezt fogd meg és dob ki. Vagy még azt meg tudod csinálni, hogy azt mondod, hogy felrakod a netre, hogy van koszos perlonod. Ha valaki indítani akar egy akváriumot, akkor ennek a vize, a szennyeződése, a kosza az viszont tök jó a másiknak. Szóval kuka, és akkor ugyanúgy járunk el, mint az előbb. Ezzel kész is van ennek a tisztítása. Látok még benne egy-két garnélát, azt gyorsan kihalászom, úgyhogy itt most jön egy újabb vágás. 2 hours later. Gyorsan kiszedegettem belőle a garnélákat. Mindegyik kosárnál ugyanúgy ezt a háromszöget, ezt ne felejtsétek el kipucolni. Látjátok, most én is elfelejtettem. De nem is baj, mert így legalább láttam a garnélákat. Kész is. Elvileg akkor most már mindent elmostunk, mindent kitisztítottunk. Jöhet a szűrőnek az összerakása. Most, hogy így elpucoltunk mindent, akkor jöjjön is most a szűrőnek az összerakása. Az nagyon fontos, hogy eddig, amit vizet használtam, a sima aeró víz volt, nem volt felsózva a tisztítása, teljesen jó most. Viszont, amikor már összerakjuk a szűrőt és elkezdjük újra feltölteni vízzel, annak már sózott víznek kell lennie, hiszen ezt a pár litert, ezt kiemeltük az akváriumból, tehát ezt vissza kell pótolni. Hogyha most ebbe is sózatlan töltenék be, akkor hirtelen megint fellágyítanám az akvárium vizet, ami nem lenne jó senkinek sem. Tehát most az első az, hogy öntök az aljába egy nagyon pici vizet. Rakom bele az első kosarat, ugye az első kosár az a TM30-as szivacs, ez megy alulra. Itt adok nektek egy olyan tanácsot, hogy mikor belerakjátok a TM30-as szivacsot, akkor nyomkodjátok meg, hogy a buborékok jöjjenek ki. Ezzel egyébként kosz is még ugyanúgy ki fog jönni a magából a szivacsból. Tehát amikor majd elindítod a szűrőt, akkor elképzelhető, hogy a szűrő fog neked visszaadni az akváriumba egy kis koszt. Hát ez vele járója, viszont kevesebbet fog kutyorogni maga a szűrő. Ezt megint fölöntjük, és akkor ezeket a légbuborékokat így óvatosan kinyomkodjuk belőle. Tehát megvan az első réteg, tehát a TM30-as szivacs réteg meg is van. Jöhet a második kavics réteg. Mindenféleképpen ellenőrizd, hogy a rekesz az jól ment rá. Fölöntjük ismét, megvan. Nagyon picit eligazgatom benne a köveket, hogy biztos, hogy jól ráfeküdjön. Én mondtam nektek, hogy eléggé meg szoktam tömni, látjátok itt is a kosár az fullon van a kővel. Jöhet a következő réteg, ez maga a perlonvattás réteg, ezt most gyorsan össze kell raknom a perlonvattával együtt. És elkezdem itt szépen hajtogatni több rétegben. Szerintem egy 3 réteg. Igen, egy 3 réteg. Lehet hajtok még egyet, legyen egy 4 réteg benne. Tényleg ez pofon egyszerű, és még egy ilyen pici zacskóval vettem, és ez még egy 2 cserére még elég lesz, pedig aztán tényleg 4 réteget hajtottam össze. Jöhet rá az árófedél. Ezzel kész is az utolsó. Rakhatjuk is be. Ez már így a helyén is van, megint jöhet rá a víz. Erre óvatosabban szoktam rá folyatni, inkább jobban körbe folyatom, hogy a perlon az mindenhol igya át
hogy itt sem maradjon levegő. Persze tudom, ez egy kicsikét macerásabb. Látjátok, hogy megnyomom, már jön is belőle a levegő. És jöhet az utolsó, az pedig ugye az előszűrő. Ezzel szépen meg is volnánk. Az előszűrőre is öntünk egy kis vizet. Rendben van, ezzel már így meg is vagyunk, és már csak a fedél az, amit még rá kell újra tenni. A tömítéseket azt bekenjük vazelinnel. Ez védi a gumit, itt is van a vazelin, az Eheim az ad hozzá általában a szűrőihez, ha nem, akkor simán gyógyszertárba tudsz venni. Nyomok a fülpiszkálónak a végére, nem kell hozzá sok, és egyszerűen csak itt szépen körbekenjük. Még egy kicsit, ezzel ápolod és véded a tömítést, és hosszú évekig kitart. Egyébként az Eheimnek szerintem rohadt jók a tömítései. Nem is tudom, mikor kell majd következőleg cserélni. Így, kész is van? Oké, akkor most már csak rakjuk össze. Jól rá kell igazítani. És mindig egy azonos oldalt zárjál le először, és utána pedig a másik ellentétes oldalt. Oké. Ugye koszosan nem rakunk el semmit. Ez a szűrő is, nem is tudom mennyi, 4 éves lehet, de én szeretem, hogyha mindenem tiszta, hiszen az akvarisztika az a tisztaságról is szól. Én egyébként nem is értem, hogy sokszor miért van az, hogy felraknak szűrőket eladásra, és tiszta dzsuva, tiszta kosz a szűrő. Hogy ezt miért nem lehet megpucolni, ennyi az egész, és tisztább. Az embereknek tényleg nem egy olyan érzése, valaki megvásárolja, hogy egy valamilyen dzsuvás szemetet kell neki megvennie, ami értéktelen. El is készültünk most már így a szűrőtisztítással. A szivacs teljesen jó állapotban volt, tehát amikor összenyomod, érzed, hogy keményebb, sprödebb a szivacs, akkor már azért érdemes cserélni. A TM30-as szivacs teljesen jó állapotban volt, azt nem is kellett cserélni. A perlont azt kicseréltük benne, feltöltöttük tiszta vízzel, elmostunk minden töviről hegyire, kapott egy kis vazelinezést, a tömítések, és most akkor tegyük be a helyére és indítsuk el a szűrőt, mert sokan a szűrőindítással szenvedtek, pedig ez egy tök egyszerű mozzanat. Úgyhogy most viszem a helyre rakjuk és indítjuk. Benn is van a helyén, vissza van rakva a szívó és a nyomóág. Most egyszerűen semmi más nem csinálok, csak megnyitom magát a szűrőt, kezdjen el áramolni bele a víz. Ugye ilyenkor még egyből nem fog megindulni a szűrő, mert levegőt fog szívni és nem vizet, ugyanis itt még egy csomó levegő még van a szűrőben, sőt, hogyha ugye a csövet is kipucoltuk volna, akkor a csőben sem lenne víz. Úgyhogy az elindítása az roppant egyszerű, hogy fogd meg a lily pipe-ot, vagy hát a nyomóág részét. Nekem most ugye itt egy lily pipe van, ezt fogom, leveszem róla, óvatosan nehogy eltörjön az üveg. És ezt az egész csövet, ezt ragd lejjebb, mint az akvárium. És szépen el fog kezdeni benne megindulni a vízfolyás. Meg sem kell szívni, most már jön a levegő, ott is megint jön a levegő buborék, és szépen lelevegősíti az egész szűrődet. Ilyenkor egyébként már akár el is indíthatod a szűrőt, még oda nézzetek, mennyi levegő jön. A csövet mutasd, hogy ez a sok levegő, ez most. Persze ilyenkor ugye az akváriumból fogy a víz, de azt majd vissza kell pótolni sózott vízzel. Hát nekem ugye sózott erről vízzel, hát most, hogyha a csapvizet használsz, akkor csapvízzel. Jó, hát ez nagyjából így meg is lenne. Hoppá, még jön még egy buborék. Visszarakom, ezzel föltöltöttem ugye a csöveket is, visszarakjuk a lilit, indítsuk el a szűrőt és nézzük meg, hogy sikerül-e elindítani. Most már szépen megy a szűrő, egyre halkabb, minél jobban kidolgozza magából a levegőt, annál jobban fog halkulni. Ne ijedjetek meg tőle, hogyha még néha még kutyorog, vagy halljátok ennek a levegőnek a hangját. Igazából jobbra-balra megmozdítod a szűrőt, meglötyögteted, ismét jönni fog belőle ki a levegő, és ez egy-másfél órán belül ennek teljesen el kell halkulni, és újra nagyon halk lesz. A külső szűrő tisztítása nagyon gyorsan megvolt.
Itt, ami problémát felvetett, az a garnéláknak a mennyisége, mert hihetetlen mennyiségű garnéla volt a külső szűrőben. Ezek a garnélák most visszakerültek az akváriumba, úgyhogy most megint lesz egy nagyobb garnéla tömegem, de majd jövőre, hogyha valakinek kell garnéla, nagyon szívesen adok neki. Igaz, hogy ezek a legtöbbje vadas, de szívesen ajándékozok, hogyha valakinek erre lesz szüksége 1,5 év múlva. Akkor fogom legközelebb szétszedni. Köszönöm, hogy velem tartottál, köszönöm, hogy megnézted ezt a videót is. Iratkozzatok fel a YouTube csatornára, látogassatok el a Facebook csoportunkba, ha bármilyen kérdés felmerülne benned, írjad meg nyugodtan. Algamentes mindenkinek, sziasztok!